Üdvözlöm! Sok esetben fontos, hogy dokumentumaink mindig elérhetőek és gyorsan előkereshetőek legyenek. Például, ha gyorsan elő kell keresni egy ügyfél szerződését, akkor, ha feltöltöttük a vállalatnavigátor rendszerében, az ügyfélt kikeresve és rákattintva a kapcsolódó dokumentumok listából már elő is hívható a szerződés. Ebben a videóban azt fogjuk bemutatni, hogyan lehet a vállalatnavigátor rendszerében a dokumentumokat tárolni és összekapcsolni a partnerekkel vagy egyéb rekordokkal. A dokumentumok feltöltését a dokumentumok menüpontban tudjuk megtenni. A képernyőn két lista jelenik meg, mappák és dokumentumok. Mappák. A dokumentumok azon túl, hogy egy rekordhoz kapcsolhatók, mappába szervezhetők. A mappák lista mutatja a mappákat. A mappák szerkezete megegyezik a szokásossal, van főmappa és almappák. A lista kezdetben a főmappákat mutatja. Létrehozzunk egy főmappát. Cég dokumentumok. Tehát alapból a főmappák látszanak, ha egy mappára kattintva megjelennek az almappák. Ha van, a dokumentumok lista pedig a mappában levő dokumentumokat mutatja. Egyel feljebb visszamegyünk. Ha kiválasztottunk egy mappát, akkor azt a rendszer a következő bejelentkezésig megjegyzik, így ha később visszatérünk a dokumentumok menüpontra, akkor az utoljára kiválasztott mappa, almappá és dokumentumai jelennek meg. Visszamegyünk a főoldalra, onnan vissza a dokumentumokra, és a cég dokumentumok mappában vagyunk. Dokumentumok. A rendszer két típusú dokumentumot tud kezelni. Feltöltött dokumentumok. A saját számítógépünkről létező fájlt töltünk fel, vagy ezt az új dokumentum gombban, vagy online dokumentum, az új online dokumentum gombban. Itt helyben hozzuk létre és szerkesszük a dokumentumot. Ez akkor hasznos, amikor nem a saját számítógépünkről használjuk a rendszert, és egy rövid jegyzetet kell készítenünk. Ilyenkor egy szerkesztő ablak jelenik meg, ahol kicsit hasonlóan, mint a Wordhöz, szerkeszthetjük meg a dokumentumunkat. Ugyanazokat a formázó elemeket lehet megtalálni, mind a Wordben. Egy dokumentumot feltölteni az új dokumentum gombbal tudunk megtenni. A fájl kiválasztása részben választhatjuk ki a fájlt, erre két lehetőségünk van. Vagy a számítógépünkben levő fájlrendszerből töltjük fel a fájlt, és akkor itt kiválasztjuk a feltöltendő fájlt, vagy hogyha a weben elérhető ez a dokumentum, akkor itt beírjuk a webcímet, amin elérhető a fájl. Meg kell adnunk egy dokumentum nevet, és a mentés gomb lenyomásával kezdődik a feltöltés, és ezzel a kis ablakban követhetjük nyomon a feltöltés előrehaladását. Hát itt látszik a listában, hogy feltöltöttük ezt a dokumentumot. Dokumentumok összekapcsolása más rekordokkal. Ahhoz, hogy a videó bevezetőjében említett célt elérjük, a dokumentumokat össze kell kapcsolni a rekordjainkkal. Ezt a dokumentum kapcsolatban áll mező segítségével tudjuk elérni. Módosítom a feltöltött dokumentumokat. Ezt rögtön feltöltéskor is meg tudjuk tenni, nem kell mindig módosítani. Kapcsolatban áll mezőben kiválasztjuk a rekordtípust, most partner,
és kiválasztjuk a partnert, akihez kapcsolni szeretnénk. Kft. Majd elmentjük. Így például a partnerünk megtekintő képernyőjén a kapcsolódó dokumentumok kapcsolódó listában látni fogjuk, hogy tartozik hozzá egy dokumentum. Itt az új dokumentumra gombbal rögtön hozzá tudok kapcsolni egy új dokumentumot. Ilyenkor itt a kapcsolatban áll, automatikusan ki van töltve. Videónk végére értünk. Ebben a videóban azt próbáltuk bemutatni, hogyan tehetjük mindig elérhetővé fontos dokumentumainkat. Köszönöm a figyelmet!